Ságár kiállítás nyílik Pécsett áprilisban, megnyitja a kapuit az első országos kisplasztikai kvadriennálé szombaton. Általános iskolások és egyetemisták a Lőveiben nyílt nap keretében közös ismeretszerzés volt. Másfél millió forintért vette meg a Pécsi Egyházmegye a valaha Pécsett használt prédikációs könyvet. Köszöntöm nézőinket, Önök a Pécs TV híradóját látják február 25-én szerdán. Tartsanak velünk! Ságár kiállítás nyílik Pécsett. Április 24-e és október 31-e között a művész 148 alkotása látható a Martin Ferenc Múzeum kiállító termeiben. A 20. század egyik legkiemelkedőbb, legsokoldalúbb képzőművésze volt Marc Chagall. Szombaton nyit az első országos kisplasztikai kvadriennálé kiállítás. A Pécsett áprilisban megnyíló tárlat 40 bibliai témájú litográfiát, Homérosz Odüsszea című művéhez kapcsolódó 43 litográfiát, a párizsi opera mennyezetének megújítására készült tervrajzokat, vázlatokat és a jeruzsálemi Hadassah Egyetemi Kórház zsinagógájának ablakillusztrációit mutatja be, mondja Sárkány József főmuzeológus. A múzeum éves programját időszaki és állandó kiállításokkal nyitja. Szombaton az első országos kisplasztikai kvadriennálénak ad helyet a Modern Magyar Képtár Papnövelde utcai épülete. A biennálé rendszere amiatt, mert nagyon gyors volt a váltás és kevés idő telt el két kiállítás között, nem úgy vettük észre, hogy szükségük van a művészeknek arra, a plusz időre, 4 évre, hogy új alkotásokat hozzanak létre, új művek szülessenek. Szükség volt arra, hogy ez alatt a 4 év alatt 20-30 új szobrász végez az egyetemen, tehát ők is, mint új pályázók tudtak jelentkezni. Ez volt elsősorban az indoka annak, hogy jobb kiállítást tudjunk rendezni, átfogó képet tudjunk adni a magyar képzőművészet ágáról. Magyar Attila, a Janus Pannonius Múzeum gazdasági vezetője azt mondja, a múzeum idei húzó kiállítása egy német céggel kötött szerződésnek köszönhetően jön létre, nem kell fizetni érte a múzeumnak. Sikerült egy nagyon előnyös, számunkra nagyon előnyös megállapodást kötni, ami azt jelenti, hogy a biztosítás és a logisztikai költségeket a küldőfél állja, és mi pedig egy jegybevétel osztozásban állapodtunk meg a küldőféllel, és gyakorlatilag a beruházás, a befektetés 0 forint. További időszaki kiállítása lesz Sapettini olasz festőnek, Ivaral Vazarel fiának, aki többek között a Renault híres emblémáját tervezte. Lesz Nádor Judit kerámikus művésztárlat, valamint Gyarmati Tihamér pécsi származású kossuthdíjas festőművész alkotásaiból is nyílik bemutató. A művész 2015-ben lenne 100 éves. Egy állandó kiállítás is debütál idén, mely Szopiáne Baranya római kori leleteit mutatja be. A polgármesteri kabinettiroda közleményben hívja fel a pécsiek figyelmét, hogy egyesek úgy próbálnak bejutni az otthonokba, hogy a Pécs 2020 program kérdezőbiztosainak adják ki magukat, de a lakók értékeire pályáznak. Mint írják, a Pécs 2020 konzultációs kérdőívvel kapcsolatban személyes megkeresést nem indítottak. Kérdezőbiztosokat nem küldtek egyetlen háztartásba sem. Az éveket mindenki postai úton kapja vagy kapta meg, és azt küldheti vissza a polgármesteri hivatal címére postán, de a Városháza portáján elhelyezett urnába is be lehet dobni a már kitöltött lapot. Emellett lehetőség van arra is, hogy a város honlapján elektronikus úton töltsék ki a kérdőíveket. Mint ismert, több mint 30 milliárd forint érkezik a megyeszékhelyre. A Pécs 2020 program célja, hogy Pécs gazdaságilag aktív legyen annak érdekében, hogy több ezer új munkahely jöhessen létre a városban. Mint arról már hírt adtunk, tavaly októberben 2 természettudományos labort vetett birtokba a Lővei Klára gimnázium. Ezeket a laborokat az általános iskolák tanulói is igénybe vehetik. A közel 5 hónap alatt 12 általános iskola, csaknem 5000 tanulója fordult meg a gimnázium szaktantermeiben. Szerdán éppen elemis diákok tanultak a kémia és fizika laborban, miközben egyetemisták nyílt nap keretében órákat látogathattak ezekben a tantermekben. Azt látják így koncentráltan, hogyha a diákok csak tanulói kísérleteket végeznek, illetve tanári kísérleteket is látnak, de hogy másfél órát úgy tölt el egy diák a tanteremben, hogy
hogy kísérletek, jelenségek veszik körbe, egy jól felépített menetrend szerint, hogy egy ilyen környezetben hogy kell tanítani, azt láthatják a hallgatók. Köszöntöm a stúdióban vendégünket, Zalai Szabolcsot, a Lővei Klára Gimnázium igazgatóját, jó napot kívánok! Egyetemisták tartottak nyílt napot szerdán az intézményben, de ezzel párhuzamosan azért sok minden történt ott. Mi pontosan? Erről kérdezem az igazgatórat. Valóban több minden zajlik az iskolában, ahogy ez lenni szokott a Lőveiben. Ma például három dolog egyszerre működik a normál tanítás mellett. Ugye ma van a kommunista diktatúrák áldozatainak emléknapja, ezt egy rendhagyó megemlékezéssel ünnepeltük, ha ezt ünnepnek lehet nevezni, de azt gondolom ez inkább megemlékezés. A másik a németes munkaközösségünk egy tolmácsversenyt rendezett, úgyhogy Veszprémtől Budapestig több helyről jöttek gimnazisták. De ami miatt itt vagyunk, az, hogy a természettudományos laborunkban nyílt napot szerveztünk. Ez egy nagyon speciális nyílt nap, hiszen általános iskoláknak tartunk itt ma órákat, de egyetemisták nézhetik, hogy hogyan tanítanak a mi tanáraink. Ezek az egyetemisták olyan hallgatók, akik majd később tanári pályára készülnek, vagy nem volt ez feltétel? Jöhetnek mások is, de elsősorban olyan hallgatók, akik fizika tanárnak, kémia tanárnak, vagy biológia tanárnak készülnek, és kíváncsiak arra, hogy milyen pedagógiai módszerekkel lehet megfogni a mai fiatalokat. Ez többet ad, mint mondjuk egy tanítási gyakorlat, mert hát ez is kötelező a pedagógus szakosoknak. Ez több, ugye? Akkor ezek szerint? Mindenképpen. Én azt gondolom, hogy egy hagyományos hospitáláshoz képest ilyen laborórákat látni, ez kuriózum. Hála Istennek most már azért sok helyen van ilyen labor az országban, és azt gondolom, hogy nálunk ez nagyon magas színvonalon működik. Jól láthatják azt az egyetemisták, hogy egy ilyen laboróra az valahogy sokkal gyorsabban telik. Hiszen annak idején, mikor nyáron készültünk ezekre az órákra, meg az egész tanévre, akkor volt egy ilyen félelmünk, hogy hát hogy fogják az általános iskolások megélni a mi óráinkat, és hogy vajon délután 4-ig, mert körülbelül így van beosztva az idő, hogy 11-től délután 4-ig ott vannak nálunk, és másfél órás blokkokban tanulnak fizikát, kémiát, biológiát, hogy vajon bírni fogják ezt? És bírják? És hát az derül ki, hogy elröpül az idő. Tehát amikor valami jót csinál az ember, akkor ugye nem vesszük észre. Hát így vagyunk az egyetemistákkal is, ők is azt látják, hogy így érdemes tanítani. De itt gondolom azért főleg a kísérletezésen, a gyakorlati bemutatókon van a hangsúly, ami azért jobban leköti a fiatalok figyelmét, mintha száraz elméleti dolgokról esne csak szó, nem? Ez így van, bár én azt gondolom, hogy az interaktív tanítási módszerek ma már szinte minden óránkra jellemzőek. Nyilván egy laborkísérlet során még inkább fontos ez, de nemrégiben látogattam magyar órát, nálunk járt például Őri László alpolgármester úr, volt lőveista, és kíváncsi volt órára. Bementünk magyar órára, és azt mondta, hogy hát ez már teljesen más óra, mint amit ő kapott, ez már nem frontális osztálymunka, ez már nem előadás, hanem folyamatosan dolgoznak a gyerekek csoportokban, párosával, egyénenként. Hát azt hiszem, így lehet megfogni a mai fiatalokat. Tehát nem az a régi poroszos szigorral kézben tartott osztálymunka, ami jellemezte annak idején a tanítást, hanem ez egy kicsit oldottabb, egyéni képességekre is figyelő, gondolom. Azt gondolom, hogy nyilván fontos az, hogy egy tanár szépen tudjon beszélni. Tehát én azt gondolom, hogy a retorikát nem szabad kizárni a mai pedagógiából, de azt gondolom, hogy ezek nélkül, az új módszerek nélkül ma már modern iskolát nem lehet csinálni. Visszatérve a természettudományokra, ugyebár ez a labor nemrég nyitotta meg kapuit, nemrég lépett az oktatás szolgálatába, viszont időről időre halljuk, hogy azért a természettudományos pályákra készülő tanárok száma igen csak kevés, és itt kapcsolódva az egyetemistákhoz. Önöknek mi a tapasztalatok, mennyire csábíthatók el ezek az egyetemisták a tanításba, az oktatásba, mennyire hajlandóak, fogékonyak erre? Itt valóban lehet erről beszélni, hogy
hogy akik most a rendszerben vannak, viszonylag kevesen vannak ezen a területen, tehát most, hogyha hogy visszagondolok, hogy a mai napon fizika órára hány egyetemista jött be, akkor az egy kezemen meg tudom számolni. A biológia, kémia vonalon ott egy picit többen vannak, de talán van remény, hogy az osztatlan tanárképzéssel itt is föl fog futni majd ez a vonal. Én nagyon bízom ebben. Én remélem, hogy a középiskolákban ezeknek az új laboroknak a beállítása szintén vonzerőt fog jelenteni, hogy menjenek a természettudományos pályákra a fiatalok. Hát gondoljunk bele, hogy mi magyarok ezeken a területeken világra szóló eredményeket értünk el mindig is. Így van, és hát akkor említsük meg, hogy a labor elnevezése is kötődik a Lőveihez és a magyar szürke állományhoz, hogy így fordítsuk le, hiszen az egyik diákjukról nevezték el. Hát ez egy nagyon érdekes történet, hiszen... Aki azóta már Angliában hát van. Hát így van, Cambridge-ben tanul, Szabó Attiláról van szó, érdemes megemlíteni az ő nevét, mert hogy sokat gondolkodtunk rajta, hogy egy nagyszakállas öreg urat tegyünk-e oda példaképként a gyerekek elé, akit persze lehet tisztelni, de hát Attilát még közvetlenül ismerhetik. Közvetlen, nyitott ember volt, miközben ő egy olyan diák, aki világra szólót alkotott már most. Könyvet írt az egyik tanárával, ebből tanulnak a gyerekek, és hát közben azért ezek a versenyek, azt gondolom, hogy tényleg olyan eredmények, amik miatt nem lehet őt elfelejteni. Úgyhogy szerintem ez egy jó választás volt. Nálunk így hívják a labort, Szabó Attila Természettudományos Laboratórium. És ez jó visszajelzés, vagy pozitív visszacsatolás az egyetemistáknak is, hogy érdemes ezt a pályát választani, természettudományokat tanítani, hiszen ilyen világra szóló eredmények lehetnek ebből. Ez így van, és azt hiszem, hogyha ennek a titkát keressük, akkor az valahol abban a műhely munkában rejlik, ahogy a tanáraink dolgoznak a gyerekekkel. Tehát én ezt nagyon szeretem nézni, meg támogatni, hogy az óra és a szakkör az összefonódik, és ott alakulnak ki ezek a tehetségfejlesztő munkák. Igazgató úr, én nagyon szépen köszönöm, hogy vendégünk volt. Köszönöm szépen a lehetőséget, hogy szólhattam. A török együttműködés és koordinációs ügynökség jóvoltából már átadtak tavaly egy kutat a Rókus dombon, és hamarosan felújítják Idris Baba türbéjét is az édesanyák útján. A jövőben a szervezet elképzelése szerint folytatják a pécsi törökkori értékek megmentését a kis-ázsiai ország anyagi támogatásával. A későbbiekben szintén a TIKA segítségével a Jakovali Dzsámi minaretjét teszik ismét látogathatóvá a pécsi belvárosban. A Kazinci utcában pedig Ferhat Pasa dzsámiját építik újjá a tervek szerint, valamint a budapesti Gülbaba türbéjének rekonstrukciós munkáiban is részt vesz a szervezet. A Széchenyi téren álló dzsámit 2014 közepén kezdték el felújítani EU-s forrásokból. A munkákkal idén tavasszal végeznek. Bemutatták a nagyközönségnek Roberto Caracciolo művét az 1489-ben Velencében kiadott Beszédek a Szentek Dicséretéről című prédikációs kötetet. Az ősnyomtatvány valaha Pécset használatos példányát 1,5 millió forintért vette meg a pécsi egyházmegye, így az ennél jóval magasabb eszmei értékű könyv újra a püspökség tulajdonában van. Tótné Radó Cecília irodalomtörténész doktori disszertációjában Roberto Caracciolo magyar vonatkozásait kutatta. Amikor témavezetője hallotta Beszédek a Szentek Dicséretéről című prédikációs kötetről, átengedte tanítványának a könyv feldolgozását. Rendkívül gazdag benne a kéziratos rész, nagyon-nagyon sok mindent hozzátesz az ősnyomtatványa anyagán túl. Ez a pár oldal benne, ami kéziratos, és az, hogy Pécshez köthető, így teljesen egyértelmű a magyar vonatkozása, ami nagyon ritka, hogy ennyire egyértelműen magyar vonatkozású könyv kerül a kezünkbe. Roberto Caracciolo ősnyomtatványának értéke Pécset különösen magas. A kötet különlegességét az adja, hogy 1495-96-ban egy pécsi prédikátor használta, és jegyzetekkel látta el. A kötet végén szabadonálló lapokra a prédikációnak a vázlatait beleírta.
és beleírta azt, hogy ő Pécset prédikált, és megmondta azt, hogy mely napokon. Tehát tudjuk azt, hogy mely napokon prédikált, tudjuk azt, hogy milyen vázlat alapján prédikált, és tudjuk azt, hogy amikor a kötetet lapozgatta, akkor mely karacsoló szermókra nyúlt vissza, és honnan vette a példatárát, amit ő végül is a hallgatóságának akkor annak idején 500 valányivel ezelőtt elmondott. Itt Pécset feltehetően nem messze tőlünk, valahol a pécsi város területén. A pécsi egyházmegye 1,5 millió forintért vásárolta meg az óriási eszmei értékkel bíró prédikációs kötetet. Saját otthonunk egy kincse került elő, mondta a kötetet bemutató sajtótájékoztatón Udvardi György pécsi megyés püspök. Számunkra egy óriási kincs az, hogy ezen kötet segítségével betekinthetünk egy 500 évvel ezelőtti egyébként pécsi közösségnek a hit életébe, és ez egy nagyon nagy kincs, meg kell becsülni. Ez olyan, mint azt gondolom egy családi ékszer, amikor előkerül, persze mindenki örül ennek, így vagyunk mi is ezzel. Hitünkről beszél, hitünknek a jellegét emeli ki, és ugyanakkor rámutat arra is, hogy itt 500 évvel ezelőtt egy abszolút európai szellemiség jelent meg. A Roberto Caracciolo szentbeszédeit tartalmazó ősnyomtatvány a pécsi prédikátor tulajdonát képezte a 15. század végén, aki feltehetően Pécs hivatalos hitszónoka volt az 1490-es évek derekán, valószínűleg ferences szerzetes. Kézírásos prédikációvázlatai a hazai prédikáció történet egyedülálló dokumentumát jelentik. 30 millió forinttal volt adósa a pécsi városháza aljában működő pub bérlője. Az egy hónapos haladék ellenére sem fizette ki a teljes eddig elmaradt 1,5 évnyi bérleti díjat az önkormányzatnak, írja a BAMA portál. Páva Zsolt polgármester is kezdeményezte a szerződésbontást, azonban a Nörfis bérlője külön megállapodással élt. Ez szerint egy hónapot kért a tartozás rendezésére, ezt szavazta meg akkor a pénzügyi bizottság, és ennek a határideje járt le február közepén. A kabinetiroda azt írta közleményében, hogy a bérlő a bizottság döntésének csak részben tett eleget, 6 millió forintot fizetett a tartozásából. Így nem tehet mást a város, mint teljesítésre felszólítja az adóst 8 napos póthatáridő kitűzésével. Ha eddig sem fizet, megtörténik a bérleti jogviszony felmondása. Idén bizonyosan nem szervezi meg a Fair Expo a pécsi utazás kiállítást. Az utóbbi egy évtizedben a rendezők időről időre tető alá hozták a szakmai összejövetelt, de idén nem jött össze elég kiállító, írja a Pécs Ma. Még a hőskorszakban 100 kiállító is volt, most 30-40 kiállító kellett volna ahhoz, hogy a tradicionális pécsi utazás kiállítást érdemes legyen megszervezni. Ezzel szemben alig tucatnyi iroda kereste a megjelenés lehetőségét. Az eddigi turizmus expókat szervező Ferenci Tamás, a Fair Expo Kft. Ügyvezetője szerint a rendezvény elmaradása nincs közvetlen összefüggésben azzal, hogy az interneten könnyebben lehet úti célt választani az embereknek. Szerinte sokkal inkább az az oka a szünetnek, hogy idén a Magyar Turizmus ZRT regionális marketing igazgatóságai nem jelennek meg a kiállításon. Ezek egy-egy tájegységet képviseltek, és ugyanúgy úgy vásároltak standot, mint az utazási irodák. Korábban 6-8 ilyen igazgatóság jött Pécsre, de idén központi döntés volt távolmaradásukról, olvasható a Pécsmán. Híradónk végén főbb témáink még egyszer egy-egy mondatban. Chagall kiállítás nyílik Pécsett áprilisban, megnyitja a kapuit az első országos kisplasztikai kvadriennálé szombaton. Általános iskolások és egyetemisták a Lőveiben nyílt nap keretében közös ismeretszerzés volt. 1,5 millió forintért vette meg a pécsi egyházmegye a valaha Pécsett használt prédikációs könyvet. Önök a Pécs TV híradóját látták, kollégáim nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!